A Hamvas TV különkiadása a Gólyabáról 2013. októberében, remélem mindenki jól fogja magát érezni. Ebbe az asztalba fogadok, hogy mi nyerjük meg a gólyabát, és a tortát is. Milyen érzés újra itt az iskola falai között? Remek, hihetetlen, mint most jönnek ide először, tényleg. Abszolút. Erin is. Elkezdjük a versenyt? Jól vannak. Akkor sok szeretettel köszöntök mindenkit a 2013. évi gólyabálókon. Köszöntöm a 9. A-osztály és a 9. B-osztály. Köszöntöm a zsűrit. Mi leszünk a zsűri? A zsűri elnöke dr. Radványiné Varga Andrea igazgatónő. És köszöntöm a zsűriben a 10. B-osztály képviseletében Lasszinec Fanni, Kocsmit Klaudiát, a C-osztály képviseletében Dobony Nicolettát és Ródos Krisztofert. Kezdődjék a küzdelem! Kezdődjék a küzdelem! Kiáltsuk, hogy győztesek! Kiáltsuk, hogy győztesek! Ezután a remek bemutatás után megkezdünk a feladatoknak. Minden osztályból az első feladathoz 2 darab tanulót kérünk szépen.